Gyere aludni, jó? Kicsi át út. Kicsi át út. Kicsi át út. Kicsi át út. Nem nyitom ki. Kicsi át út. Gyere aludni. Júj! Hát látod? Azért mondom, gyere aludni. Nem nyitom ki. Mondd meg, hogy hány éves vagy. 2. 2. És hogy hívnak? Siga Árnó. Ügyes vagy, Szigeti Arnold. Anyát hogy hívják? Győri. Igen. Apát? Siga Árnó. Tapás. Igen, Szigeti Tamás. Nagyon ügyes vagy. Testvéreidet hogy hívják? Hogy hívják a testvéreidet? Siga Árnó. Nem Arni. Réka és? Réka és? Siga és Ki a másik testvéred? Adiály. Igen, ügyes vagy. Kicsi ápot. Kicsi átot. Kicsi átot. Apat. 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 Apát. Apat. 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 Apa nincs itthon.